Hogy este Molnár Attila Károlyról szól, szeretném őt bemutatni, és egy óriási Attilát egy év ezelőtt sikerült már bemutatni. Attila azt kérdezte tőlem egy év ezelőtt, hogy miért jó kiállítani. Hát most úgy gondolom rájött, hogy milyen jó kiállítani, úgyhogy nagyon örülök, hogy ráéreztél ennek a jó dolgára. És én szemezgettem itt a fotók és a versek között, és te elmondtad, hogy tulajdonképpen miért is vagy itt, egyet kiemelnék, ezért érdemes meg mindent elolvasni. Válasszon jót, ki tudja merre törtet, választ-e minden járható földet, sima-e köve, vagy kölcsös rajta, mindegy, csak jó irányban lépkedjen rajta. Köszönöm. És akkor a családi vállalkozást szeretném önöknek bemutatni, mert a kedves feleség fog Furiát játszani, és az ő édesanyja, tehát Molnár Márton Furián játszik, és zongorán kíséri édesanyja, Szabolné Márton Viktória. A 16.-17. században játszanak 3 darabot.
kis jégvilág, és sok-sok jégvilágnak egy utolsó ütetvél. És most nagy tisztelettel felkérném Bókardé László várostörténészt, hogy nyissa meg a kiállítást. Nem is olyan régen egy kiállítás megnyitóján jártunk, és ott hallottam egy neves művészettörténésztől, hogy mindösszesen kétféle kiállítás megnyitó létezik, tudnék a szubjektív, meg az objektív. Biztosak lehetnek abban, hogy a lehető legszubjektívebb kiállítás megnyitót fogják hallani. Az ember ugyanis semmilyen körülmények között nem tesz úgy, mintha a barátja nem volna a barátja, már pedig Molnár Attila elég régóta barátom, sőt azt hiszem, hogy a legjobb barátom. Azt mindig tudtam, hogy egy kutató embertípus az a fajta többrendű elme, akikből ma már kevés létezik, aki figyel másokra, érdekli minden, ami körülötte történik, mindenről van véleménye. No, nem elnagyolt, általános, a ma rendkívül divatos, lózungos, hangos semmitmondás, olyan trendi blabla, hanem pontos és végig gondolt. Nem biztos, hogy mindig igaza van, de gondolkodik, figyel, tapasztal és leszűri a tanulságot. Nem ismerek őszintén szóval még egy olyan embert, aki ennyire átgondoltan és a szó jó értelmében megtervezetten élni az életét, tudatosan halad a célja felé. Na, itt érkeztünk meg a művészethez, amelyik az egyik legpontosabb lenyomata annak, hogy egy ember mit gondol a világról. Mindegy, hogy az illető ecsetet ragad, színpadra áll, hangszerhez ül, a véleményét, a belső érzéseit tolmácsolja. Amit látnak a falakon, fotók és versek. Fontos a sorrend, eredetileg azt mondtam volna, hogy a fotókon van a hangsúly, de most, hogy megnéztem őket, lehet, hogy a fele tudja. Most már én magam is elbizonytalanodtam, azt hiszem, hogy mind a kettő egyformán fontos. Ha valaki komoly elhatározással áll objektív mögé, akkor véleményt formál önmagáról és a világról. Ezek a képek egy belső út dokumentumai, ahol a fotók egy gondolkodó, egy fejlődő ember lenyomatai. Zárásképpen mindenféle okos verseket, dalokat, színház részletet idézhetnék mindarról, amiről most beszéltem, de találtam egy mindennél pontosabbat, ami a legfrappánsabban foglalja össze a lényeget, és egyébként addigra a lényegét. Út. Folyton úton vagyunk. Ki arra, ki erre. Magunkban a titok, merről és merre. Szánalommal nézzük ki egy helyben. Mi zajlik most ott, a tékozló fejben? Ösztöneink súgják egy percet sem várni, előre nézni és egyenesen járni, tudni, hogy merre, nem kérdezni mástól, merre fordulj majd az elágazástól. Válaszolni jót, ki tudja merre törtet. Válasz te minél járhatóbb földet, sima-e köve, vagy görcsös fajta? Mindegy, csak jó irányba lépkedj rajta. Arcok villannak mozdulatod lesve, te csak lépsz tovább reggel, délben, este. Látják, hogy nehéz súly ez a várnak, miközben ők csak az út szélén állnak. Ez a te utad. Magad formálod, ő téged, te őt szolgálod. Olyan, mint te magad. Hasonló a képe. Van kezdete, és van vége. Mondanom se kell, a verset Molnár Attila írta. Legyék körünket a képekben, sok szeretettel, nézelődjenek, formáljanak véleményt. Nem érdemes mondani azt, igen, én is nagyon hálás vagyok Erzsékének, aki ott ül, aki ajánlotta nekem Molnár Attilát, hogy meg kellett ismerni. Én köszönöm neked, mert hihetetlen embert ismertem, mert nagyon jól vele beszélgetni, és találom, hogy nem beszélgetni, mindenkinek beszélgetni kéne vele, és a család is egy fantasztikus, hogy köszönöm neked. Neked is. És akkor most újra, Mártit és a Tanicét kérjük szépen.
ez gyorsabban mondják. És még egy kis szösszenetet kivettem a verseny közül, és bízunk benne, hogy ez hamarosan eljön ezután a hosszú délután. Kívánjuk, hogy mind a jó út valóra váljon, mint vágyunk a színözön, mi megjelent a tájon. Új tavaszban új időt hoznak ránk az évek, új ruhában, új világon dolgoznak a méhek. Jöjjön az a tavasz, hogy én mindenki ezt kívánja, és akkor most hozzátettem, kérlek, hogy gyere te is és összötörnék. Bölcsőre volt régen, és Attila itt volt bölcsőd, és nem, hogy most jön mesélni. Igen, azon a napon, amikor háromból feltöltük a képeket, akkor megpróbáltuk megkeresni azokat a helyeket, ahol én itt járhattam. És ahol tölthettem bölcsődés éveimet. Nem biztos, hogy ebben a teremben, nem biztos, hogy ezen a helyen, de elképzeltük, hogy itt voltam, és megengedtük, hogy egy emlékem előjöjjön. Egyetlen egy emlékem a bölcsődés koromból, amikor azt hiszem, így hívtuk gondozó nénihez, az még nem óvó néni. Gondozó nénihez fordultam egy kendővel, hogy legyen szíves bekötni. És megkérdeztem, hogy mit kössek be. És mutattam, hogy a hajamat. És visszakérdezett, hogy a fejedet kössem be, vagy a hajadat. Most azóta gondolkodom, hogy akkor a fejet vagy a hajat kötjük be. Ha van haj, akkor az még a helyzet a következő. Nem sokat szeretnék beszélni, nem is gondoltam, hogy most nekem beszélnem kéne. Sokan beszéltek előttem, nagyon szépeket mondtak. Köszönetemet viszont hadd fejezzem ki. Hadd fejezzem ki azoknak, akik segítettek ennek a estének a létrejöttében. Klára rengeteget tett azért, hogy most itt ebben a fénypompában üljünk. Önök, ti sokat tettetek azért azzal, hogy itt vagytok. A család rengeteget tett azzal, hogy próbáltak, tanultak, barátok segítettek abban, hogy ez a zenei felkészülés minél jobb legyen. És sok rendkívül segítséget adtam én is abban, hogy most itt, ez a szép este ilyen megalapozottan, ha lehet mondani, jó hangulatban kezdődjön. Hogy hogyan folytatódik ez rajtatok önökön múlik. Kívánok egy kellemes és hasznos időtöltést a mai estére, és nagyon örülnék neki, hogyha mindenkivel tudnék legalább egy-két szót beszélni. És aki jól, akkor innen is úgy távozik, hogy valami maradjon, és utána akkor elkérni a te könyvet. Igen, van egy vendégkönyv, szeretettel várom minden visszajelzésüket. Szép estét kívánok! És meglepetés a Tilának, vagy mindenkinek, úgyhogy gyertek újra terem. Ott tavaly ugye, hogy 4 kezest játszottunk, most elővettünk egy olyan darabot, amit egy gyerekkoromban játszottam utoljára, és most újra előhoztuk és eljátszunk.
és akkor mindenkit először sok szeretettel meghívnék egy következő kiállítás megnyitóra. Február 10-én, péntek 5 óra, nem 6 óra, 5 órakor a Montás Szerér Fotóklub jön újra kiállítani, ez egyik tagja itt is ül és fotózik, teljes ötletással még mindig, Júgos Nándor, úgyhogy arra várok mindenkit nagy szeretettel, és most egy kis türelmet, és mindenkit meghívunk egy pohár testőre, úgyhogy köszönöm szépen.